Segítség! Te jóságos, úristenem, segítsenek! Maga kicsoda? Én Android vagyok, és maga? Én meg Tyson. Ö, ugye baj, hogyha én bejöttem, mert engem kergettek? Hoppá. Hát mostam a fogam, és mint látja, a kezemben van a kefe, de... Szóval igen, baj, hogy bejött. De nézze meg, itt vannak! Nézze! Hol? Maga menjen arra! Hol vannak? Sprint, futás. Na, hol? Az jó kérdés. Hol De van? nem baj, hogyha most befogadnak egy kicsikét? Hogy fogadnánk? Honnan tudja, hogy van egy feleségem, vagy valaki? Hát egy ágy, két ágy. Ja? Mond valamit. Hát megkérdezem a feleségem, hogy tudja, hazajön-e. Okés. Hello, na, hello, hazajössz, mert nem mentek azra a Pesti útra? Nem? Oké, akkor hello. Hát, nem mennek a Pesti útra, Oh, tehát akkor maradhat. ez az! De maga nagyon véres. Hát tudom, megkínoztak. Nem szájra esett? Nem. Hát már pedig ez itt elég nagy, tehát így jön, aztán placs. Hát én nem vagyok olyan négy. Vagy béna. Ezek a mai fiatalok már hogy beszélnek? Ugye 4 meg 9. Ezek valami kódok? Vagy Igen. most ne röhögjön már, hát most én egy öreg tata vagyok. Értem. De neki volt fia, hogy ilyen nagy házat csinált. Meg ezt a házat hogy csinálta? Hát igazából Kivel? a fiammal, de hát őt is megkínozták ugyanúgy, mint magát. Csak őt már elrabolták 7 éve. Úristen. Az elég rég. Én is 7 éve vagyok ott. Nem találkozott véletlenül vele? Azt Mennyien hiszem- voltak? Mennyien voltak? Én egyedül voltam csak ott. Mondjuk a fiam is ugyanekkora volt meg. Meg szeretett kalapot viselni, meg szerette eljátszani, hogy tudja a szárnyat viselni, és akkor igazából csak fölragasztotta. Értem. És maga is csak megváltoztatta a nevét? Hát igen, régen Rock 1, 2, 3, 4, 5, 6 voltam. Én meg Gege 1, 2, 3, 4, 5, 6, mert ugye régen, amikor elraboltak, most át kellett változtatnom, mert Gege? igen. A fiamnak is Gege volt a neve. Akkor apa? Fiam? Apa! Rég láttak, mi újság van? Én is, kisfiam. És veled? Hát szerintem menj ott a fürdőbe, azt mosakodj le, mert nagyon véres vagy. Jó. Nem nézni? De ott van itt a kagyló. Ja. De rég láttam a fiam, ez az, végre hazajött. Jaj. A régi házat. Nem is emlékezett, hogy ő velem építette. Kész. Hát, jó fejed lett. Hát nagyon sokat. A kezem tudod, apa, miért lett ilyen? Mert miért? tudja, mert tudod, én régen a bankban dolgoztam, és én tudtam a széf kulcsát. Persze, És- nézd, gyere! Ott van szembe velünk a bank. Tényleg, nem bocsa, köszönök a társaknak? Nem, de bemehetek veled? Aha, Mert én is rég voltam, és tudod, én voltam a főnök, aztán igen. most már új főnök van, mert
Várjon! Itt egy tehén. Én felmondtam azért, mert ugye te eltűntél, aztán hát tudod, Eszünk egy vacsorát ketten, apa? ezt a tehenet le akarod vágni? De hát ez a főnök lenne. Ne! Ez a főnöki. Jó, tudod, kit érdekel? Legalább itt vagyok. Gyere, menjünk haza enni. Sziasztok! Hogy meg fog haragudni a főnök, ha meg tudja, hogy mi voltunk azok. Tessék, eddig tudtam megsütni. Na, akkor együk meg. Így. És akkor